Jó napot kívánok, Lacska vagy. Este van. Este. Jó van, este. Robert. Én néha, amikor jutni van ásútra, akkor elviszem magam a gitárt is. De kamerát leültetés. Jócé! Jócé! Na, de ugye amikor viszem a gitárt, akkor néha azt is pacskolom. Nem billagszok tégedet. Ami? Na, én mondtam, nem. Csöndet kérlek egy kicsit. Ez most tényleg. Jó cég, nem fogom a gitárt mesélni, hogy fogom, nem a gitárt akarom. De a... Kani, gyere! Kancsát, gyere, de mutassuk gyere, mutattuk ontuk a gitáron. De figyelj, tudod, ez mikor, ez a hű Boris, meg a vídeo, amikor ne kereszteni. Szóval Boris ne tovább. Szóval ennyi mondani. Jó. Köszönöm. A gitár.